Omlós tésztalap, lágy krém textúra. Könnyű, mégis merész és fantáziadús. Na ez az, amire képtelen az Ó utcai diósdobos cukrászda. Figyelsz te rám egyáltalán? Tudod, egész este úgy viselkedsz, mintha itt se lennék. Sokkal jobban érdekel a rohadt sütid, mint én. Ez nem süti. Dögölj meg! Ó, milyen tüzes. Holnap úgyis felhív. Ő Doma, a hely üzletvezetője. Ez most nem a te estéd, mi? Csak nem egyedül mész haza. Kizárt. Várjál, tudod mit? Na? A választ te. Na jó, legyen mondjuk... Ez a dögös szöszi itt mögöttem. Ezt tudja nem szedett fel. Mi az? Minden héten megjelenik, és mindenkit lepattint. Simán, könnyű préda. Látom, hogy még nem rendeltél. Hadd segítsek neked a választásban. Ételkritikus vagyok. Tudom, hogy mire lenne szüksége. Nem ismersz meg? Parancsolsz? Hihetetlen. De tényleg nem emlékszel rám.